Halló. Szóval 12 órakor pontosan. Köszönöm szépen. Délben indul a mohácsi hajó. És mikor ér oda? Késő éjszaka. Mindig késő éjjel akarod megkeresni ezt a Brázovicsot, vagy Kölcsiát? Hát mit csináljak? Meg kell keresnem azt a bajtársamat, akiről mégis tudok valami közelebbi. Mert ebben a házban addig nem lesz nyugalom és békesség. Igen, és a másik kettőről semmi szerint az eset? Semmi. Két Szűcs és Miklós is. Már az arcukra is alig emlékszem. Két sovány, keserű ember. De az a Brázovics, az többször említette, hogy Mohácson él a családja, a nagyapja is dunai hajós volt. Ezt az embert én megkerestem. Csomagoljak valamit az úton? Mennyit egy 2 napos horgászásra szoktál. Igen. Holnap délben elindulok, és egy kis szerencsém a 3 nap múlva te is megnyitsz volna. Szóval holnap délben. Holnap délben. Hát akkor még van időd, nem? Mire? Arra, hogy felkeresd azt a lányt, és megmond neki az igazságot. Hogy nem te vagy az apja. Mert erről papa a múltkor mélyen hallgatott. Tudnád, milyen nehéz megmondani egy reménykedő kislánynak, hogy kedvesem, a maga édesapját 44-ben elhurcolták, és megölték. Azt a lányt én is nagyon sajnálom. De nekem 3 saját gyerekem van. Gondolom neked is. Hát az még nem olyan biztos. Rettenetes lesz annak a lánynak az igazság. A bizonyosság. És senki esik. Nekem se jobb a bizonytalanság, hogy neked volt valaki. Az a kislány most is azt hisz, hogy te vagy az apja, nem? Ketten hiszünk ebbe. Ő, meg én. Előbb a lány gyógyít ki ebből az ügyből, papa, aztán. Mikor még el a lány? Holnap. Mielőtt Mohácsra mennék. Szervusz, Irénkém. Szervusz, Bandi. Ilyen későn végeztél? Nem rendes időben, de autóbusszal jöttem. Persze. Hozzak valamit? Jó lenne, ha feltennél egy kávét. Igen. Teszik-e? Ön még az iskolában van, délutános. A kocsi mikor lesz kész? A jövő héten. A lakatosok már végeztek vele, most a festők és fényezők dolgoznak rajta, és nagyon aprólékos munka. És Schiller úr? Megvolt a fegyelmi? Megvolt. Ma reggelre tűzték ki, és nem volt semmi oka a halasztásnak. Schiller úr nagyon lovagiasan viselkedett. Szó ellenvetést sem tett. Magára vállalt, hogy ő beszélt rá téged a vezetésre. Mint ahogy igazi? Na, Irénkém. Nem egészen így van az. Mindig kettőn áll a vásár. Te felnőtt ember vagy, akinek tudnia kell, mit keresni. Schiller úr be akart vágódni nálam, vagy az ördög tudja, mit célja volt, te pedig beugrottál. Most aztán mindenki megkapta magáét, csak te nem. Hogy mindenki? Schillert a fegyelmi eljárás során 6 hónapra alacsonyabb munkakörbe helyezték át, és kötelezték az okozott anyagi kár megtérítésére. Én természetesen közöltem velük, hogy az anyagi kárt megtérítem. Így aztán Schiller is, én is jól jártunk, csak téged nem lehetett fegyelmi elé állítani. Te ebben az ügyben a törvények felett lebegtél, a szerencse szárnyai. Mennyi az anyagi kár? 3701 néhány forint. Fizethetek, mert a feleségemnek sofőr lesz, hogy kedve. És én fizetem, így mulat egy magyar úr Irénkém. Megtakarított pénzünkben jelentős apadás várható. Azt a pénzt ketten spóroltuk össze. De te egyedül dobtad ki az ablakon. Kérlek, majd még jobban takarékoskodom, és teljes egészében visszateszem a családi kincstárba. Ugyan népgazdaság sem károsodik, és te sem. Légy szíves, és ne humorizálj ettől. Ez nem népgazdasági. Nem a gyár fizet rá a te autóvezetési gyakorlataidra, hanem én. Példátlan áldozatkész állampolgár vagy. Te fizetsz, mert én kárt okoztam, hogy majdnem annyi, mintha te okoztad volna. Ugyan. Na hát, ha mindenki ilyen buzgalommal térítené meg az okozott kárt,
Az államkosztában nem férne a mérhetetlen sok forint. Irén, óvakodj a közgazdasági elmefuttatásokról. Tudom, nem értek hozzá, de azért olyan buta sem vagyok, mint amilyennek tartasz. Mi megfizetjük a 3700-at, de vajon ki fizeti meg az elrontott lakóépületek, a félre sikerült ipari termékek árát? Mi köze van, ugye? Hát naponta olvasok ilyeneket az újságban. Megtervezték a kecskeméti aranyhomok szállót, de mire felépült, milliókkal került többe. Hát odaáll akkor a tervező vagy építővállalat, hogy tessék, vagy mi befizetjük azt a néhány milliót, vagy tessék tőlünk levonni elsőjén. Rossz példa, nem erről van szó. De igenis erről van szó. Aki kárt okoz, fizessen. Én nekihajtottam a kocsit a taxinak, fizetek. Na. De fizet az, akinek a munkája nyomán az új lakóházakban pupos a parkett, nem zár az ablak, és a mosókonyha fűtőjét bekötötték a kamrába, ahol aztán minden megtenészedik? Az is karambol. Csak sokkal több embert érint. Szabolokát? Kezi csókolom. Igen, már itthon van. A mama keres. Kartásom, bemegyek egy kicsit az irodába. Van egy kis postám. Elintézem. Egy levél Vizikétől. Kedves Péteri, mire már hosszabb idő óta nem sikerült önnel személyesen találkoznom, az ön állítólagos közéleti elfoglaltsága miatt, ezért elhatároztam, hogy túlteszem magam a kötelező női tartózkodáson, és még egyszer felkeresem soraimmal. Ön talán nincs tisztában azzal, hogy köztünk tisztázatlan kérdések vannak. Ön galád módon betölközött a bizalmamba, azt állította, hogy bizonyos érzelmeket táplál irántam, mert érzelmeket én elég botor voltam viszonylag. Ön azután megkérte a kezemet, én igent mondtam, tehát még nem tudtam, hogy én kétszab természetű, könnyű erkölcsi ember, aki csak azért komédiázott, hogy a közelembe férkőzzék. Ki tudja, milyen alantas célok elérése érdekében. Hát, jegyességünk utóbbi hónapjaiban ön minősíthetetlen módon viselkedett, lehetetlenül tett a világ előtt, női tekintélyemet a sárba tiporta, rútul elhagyott engem, miközben sűrűn élvezte bizonyos zátonyné ezt rendőr szeretetét. Pontosan 5 alkalommal. Úgy látom, véget kell vetni ennek a megalázó állapotnak, amelyben ön taszított, vissza kell nyernem az önbecsülésemet, amelytől ön megfosztott, kárpótolnom kell magam azokért az elszalasztott lehetőségekért, amelyekről az ön kedvéért lemondtam. Mielőtt a végső eszközökhöz nyúlnék, találkozni akarok önnel, hogy megvitassuk ezt a tragikus helyzetet. Tragikus helyzet. Kutyaszorik. Hát erre válaszolni kell. Azonnal. Na. Tisztelt Vizike. Én hivattam le. Tudtam, hogy eljön édesapám. Vártam. Na, jöjjön, menjünk a társalgóba, itt a kapu alatt húzatlan. Jó, akkor menjünk. Szép szoba. Nagyon szép. Tessék eljönni. Köszönöm. Azért jöttem, hogy megmondjak magának valamit. Miért nem teged? Hiszen a lánya vagyok. Éppen emiatt jöttem el magához, Tóra. Meg kell valamit magyarázni. Ne szóljon egy szót se, édesapám. Megjöttem.
Otthon a felesége füle hallatára nehéz lett volna. 19 évig nem tudtak arról, hogy én a világon vagyok. Nem találja furcsának, hogy 19 évig nem szóltam otthon egy szót sem magáról. Nem. Családja volt, rólam talán nem is tudott. Azt sem tudhatta, hogy életben maradtam. Vagy nem? Nem, én ugyanis... Folytassa, édesapám. Én ugyanis azért jöttem, hogy megmondjam magának Dóra, én nem vagyok a maga édesapja. Nem az édesapám. Ez nem volt szép. De én ezt is megértem. A család, a gyerekei, a felesége nem akarja, hogy én most betolakodjam közéjük. Megértem én, édesapám. Nem érti. Én akkor 44-ben azért vállaltam, hogy az apja vagyok, mert az édesanyja félt. Magát féltette, hogy az igazi apja sorsába jut. Abban az időben... Miért? Mi volt az én apám? Nem tudom. Én az édesanyját akkor láttam először. Az apjáról csak annyit tudok, hogy üldözött ember volt, akit elhurcoltak és megöltek. Én azért írtam rá a nevemet a maga anyakönyvi kivonatára, mert nem akartam még egy ártatlan halálat. Miért talált ezt? Nem akarok magától semmit. Én nem akarok betörni a családjába. Én csak egyetlen egyszer akartam látni magát, aztán visszajönni ebbe a kollégiumba. De én itt is megélek. Nem akarok én zavarni, azt is bánom, hogy egyszer elmentem magukhoz, de nagyon akartam látni az édesapámat. Ez nagyon rosszul esett nekem, édesapám. Nem hiszi el, hogy nem vagyok az apja. Nem hiszem el. Én most Mohácsra utazom, és felkeresem az egyik bajtársamat, aki tanúskodott. Ez nagyon jó lesz. Jó lesz? Nagyon jó lesz, mert az az ember nem tanúsíthat mást, csak az, hogy maga az én édesapám, és én a lánya vagyok. De értse meg, Dóra... Megértem. Soha többé nem megyek el magukhoz. Maga se jöjjön el hozzám. Elég nekem tudni, hogy valahol él az édesapám. Nem is haragszom magára. Maga nagyon jó ember lehet. De nehéz helyzetben van. Kedves tőled, időnként, hogy kijöttél hozzám, Istenem. Jó lesz itt. Apátok elutazott. Én meg csak ülök itt és várok. Egészen biztos, hogy minden rendbe jön, mama. Na hát ebben én egyáltalán nem vagyok olyan biztos. Ugyan, mama, kérem, hát én nevetségesnek tartom a puszta feltevést, hogy a papának 18 éves lánya legyen titokban. Hát fiam, én is nevetségesnek tartanám, ha nem én lennék a feleségem. No, tessék megnyugodni, a papa mindent be fog bizonyítani. Igazság, én azonnal megnyugszom, amint bebizonyította. Na. Ti hogy vagytok utána? Köszönöm, vagyunk. Ájjajjaj. Még mindig a karamból? Mi már befejeztük. Szilát megbüntették, mi pedig megfizettük a javítást. Mennyi? 3700. Teremtérgető Isten. Lacinak is fizetni kell, ráadásul egy hónapra az éjszakai ügyeletes orvoshoz osztották be, egyetlen fúval az egész éjszak, és egy fillért keletettünk. Jaj, édesem, ezt jól megcsináltam. Igen, ezt már többször hallottam Banditól is. Persze sokkal könnyebb a baj megtörténte után okosnak lenni, mint előtte. Valaki jött. Hallottam, fiam, na. Mert lehet, hogy okos nem vagyok, de az a fülem még jó. Kezdjük csókolom, Szabó néni. Jó napot, a jó szigorúan. Tessék, fáradjon be, éhet. Egyedül. Igen, hát nem egészen, csak a nagyobbik mennyem van itt. Kijött megnézni, mivel az uram elutazott volt. Kijött, hogy ne unatkozzon. Irénként bemutatom hajós urat a cserephátunkat. Hajós mérnök, kezdjük csókolom. Szabónék. De mi már találkoztunk. Bocsátszom meg, de nem emlékszem. Foglalj helyet, hajós úr. Nagyon köszönöm.
Hol találkoztunk mi, asszonyom? Itt a ház előtt, amikor én beleszaladtam egy taxiba, és maga volt szíves az egész világ figyelmét felhívni arra, hogy én okoztam a karambolt. Bocsásson meg, asszonyom, de azt láttam, hogy karambol történik, egy nő kiugrik a volán mögül, és a mellette ülő férfi pedig gyorsan a helyére ül. Hajós úr nyilván nem tudta, hogy te hozzám tartozol, ugye, mert ha tudják, vissza nem kiabál. Hát ezt nem mondanám ilyen határozottan, Szabó néni. Esetleg akkor is szóvá tenném, ha a feleségem ülne a volán mögött. Kérem, ha nem tudnák, minden 45 percben történik egy többé-kevésbé súlyos közlekedési baleset. A helyzet egyre súlyosabb. De nem sérült meg senki. Ne vegye rossz néven, asszonyom, de ez nem a maga ügyességén múlott. No, szóval igen. Hát kérem, a hajós úr, ugye maga biztosan nem azért. Nem, Szabó néni, én a lakáscsere ügyében jöttem, hogy tetszettek-e már beszélni a tanácstaggal, de azért a hölgynek is kötelességem válaszolni. Köszönöm szépen az ilyen válaszokat. Kérem, én csak a saját álláspontomat védelmezem. Rengeteg a közlekedési baleset, a halálos és sérült áldozat. Autót vezetni ma nagyon nagy felelősség, asszonyom. De senki se született szoftőr, valahol el kell kezdeni, nem? Ezt aláírom, de nem a legforgalmasabb helyeken is, csak olyan gépkocsi van, amelyen feltűnő jelzést mutatja a volán mögött. Hogy mindenki újra mutogasson rá, ott megy egy mazsola. És ez jobb, kérem, összetörni két kocsit, hát ez erkölcsi kérdés. Na, igen, de ugye hajós úr nyilván nem ezért jön. Nem, én a lakáscseréjéget jöttem. Aminek csomó pénzt rak zebre. Elad valamit, ami nem is az övé. Néhány köbméter levegőt, amit valaki fallal vett körül. Neki kedvezőbb a kisebb lakás, de azért jól megvágja azt, akinek a nagyobbra van szüksége. Kérem én... Ne kérem semmit. Az nem erkölcsi kérdés ekkora hasznot húzni egy lakás cseréből? Én nem húzok egy fillér hasznot. Na de hajós, kérem... Tessék hagyni, Szabó néni. Részemről az egész lakáscsere tártalan. Nem tetszik tudni, mikor érünk Mohácsra? Ha jól hajózunk, 23 óra 10 perckor otthon vagyok. Otthon van, tehát Mohácsi? Ott van a lakó és a szolgálati helyen. Igen. Tehát 23 óra 10 perckor Mohácson leszünk. Nem. Mohácson leszünk 22 óra 50 perc. Tehát az előbb 23 10 tetszett mondani. Azt mondtam, 23 10-kor otthon vagyok. Ja, én ugyanis pontosan 20 perc távolságra lakom a kikötőtől. Ebbe az a fröccsit bele van számítva, amit útközben elfogyott. Váljék egészségére. Említette, hogy itt van a lakóhelye és munkahely. Szolgálati helyen. Talán segítségemre lehetne. Esetleg. Miről van szó? Én egy embert keresek Mohácson, akivel 44-ben együtt voltam katona, és akivel nagyon fontos beszédem lett. Igen. Neve? Brázovics. Brázovics. Igen, talán ismeri? Brázovics. Száva vagy Láva volt a keresztneve, már nem emlékszem pontosan. Együtt katonáskodtak, és nem emlékszik a nevére. Nem is volt az rendes katonáskodás, csak úgy összeverődtünk a budai ostromban. Igen. Néhányan öreg talpasok, és megpróbáltuk átvészelni azokat a nehéz időket. Sikerült? Hát részemről igen, mint a példa mutatja. De az a kérdés, hogy éle Brázovics. Brázovics. Gondolkodnom kell. Hát nagyon lekötelezne. Brázovicsnak hívták, Mohácsi volt és hajós ember. Nagyon jó lenne, ha megtalálnám ezt a volt fajtársamat. Nagyon nagy és nagyon fontos családi érdek fűződik ahhoz, hogy megtalálja. Sajnos akárhogy erőltetem, az agyam nem jut eszembe, hogy valaha is hallottam volna ezt a nevet, hogy Brázovics. Erre délfelé állítólag gyakori él. A bajtársam azt mondta, hogy sokan vannak Brázovicsok. Lehet, de én nem hallottam. Pedig hát Mohácsi. Pardon? Nem itt születtem. Csak itt lakom és itt szolgálom. És mióta szolgál Mohácson? Holnaptól kezdve. Most vagyok itt másodszor. Először kibéreltem egy szobát 20 percre a kikötőtől, ma jelentkezem és holnap szolgálatba lépek. De azért ne csüggedjen. Köszönöm, házi néni. Látom, itt van az asztalon.
lám, Péteri úr milyen gyorsan válaszolt. Hát láttuk, mit hazudik. Tisztelt Gizike kisasszony, levele, amelyet ma kézhez kaptam, és amelyre, mint látja, azonnal válaszolok, megdöbbentett. Magam is észrevettem, hogy kapcsolatunk az utóbbi időben kissé elhidegült és meglazult, de amit ön ír, aranyos Gizike, az azért túlzás. Én gondosan megvizsgáltam, mi az oka annak, hogy mostanában ritkábban találkozunk, és megállapítottam, hogy abban nem csak az én határozottan megszaporodott bokros teendőim a vétkesek. Maga is, kedves Gizike, maga is hozzájárult ahhoz, hogy mátkaságunk veszedelmes vizekre tévedt, és zátonyok fenyegetik. Zátonyok fenyegetik. Talán zátony légten nyomorult. Magam is egyetértek abban, hogy meg kell közösen vizsgálnunk azt a kérdést, érdemes-e fenntartani egy kapcsolatot, amely ennyire tartalmát vesztette, és amelyben az egyik fél avval vádolja a másikat, hogy előre megfontolt szándékkal kárt okozott a másiknak. Van az ön levelének néhány kitétele, kedves Gizike, amely becsületemet és önérzetemet mélyen sérti, de én hajlandó vagyok ezeket az ön felzaklatott lelki állapotával magyarázni. Ha úgy gondolja, hogy egy alaposabb kibeszélés segíthet rajtunk, és a kivezető utat is megmutatja, esetleg ebből a válságból, akkor én készségesen rendelkezésére állok. Elveink fenntartása mellett, várom önt délután 5 és 6 óra között lakóházunk előtt a kis parkban. Úgy vélem, a szabad természet, a friss levegő megmutató hatással lesz ránk, és ügyünket békés beszélgetés formájában tisztázzuk. Szíve Péteri Béla. Nem jön fel hozzám a gadember. Hát majd feljön. Anyukám, mondani akartam valamit, de kitűzték a vállóterem tárgyalását. Igen. Hát hallod? Hát erre nem számítottam. Miről beszélsz, anyukám? De, Péter úr és Gizike lenne a parkban. A legszebb egyetért. Nézd csak! Pontos volt, Gizike. Maga is, Péteri. Bár meg kell mondanom, hogy nagyon nehéz volt rászállni magam erre az újabb megalázkodásra. Megalázkodás. Velem ül? Ez kérdezek megalázkodás? Én el is mehetek. Az lenne a legkönnyebb gadember. Kerüljük a feltűnést. Tudom, neves, közéleti férfi, közismert tanácstag, és özvegy-asszonyok vacsora vendége, tulós szuszára. Mondja magának, nem jó, amit én főzök? Biztosítatom, Gizike, hogy nem teszek különbséget, csusza és csusza. És mégis oda jár, zátonyléhoz. Mondja, mit szólna, ha felállnék erre a padra, és kikiabálnám, hogy Péteri Béla